Na sziasztok, olyat mutatok, hogy sírtok. Na, ez egy olyan puska lesz, aminél a lebukás nincsen opció, szóval basszus. Aki ilyennél le tud bukni, az egy balfasz. Na, először is ezt meg kell szerezni. Úgy néz ki, mint egy átlagos olyan kis tudsz, amit ráragasztasz az üvegre. De nem az, mert ráközelítek. Itt olyan német szavak vannak, hogy nem lehet észrevenni. Na de, ezt én hogy tettem rá? És most jön az, hogy megnyitod a paintet. Hát a paintbe itt megfogod, és kijelölés. Jó, nyilván itt nem ezek lesznek, szóval itt gondolta volna, nyilván leírja a dolgokat, stb. Hát de megfogod, itt kijelölöd, és szépen kitörlöd. Jó, most én csúnyán törlöm, tök mindegy. Bam, és bam. Oké, rányomsz erre, erre, és akkor hasonló színű lesz. Ennyi. Nem nagyon lehet észrevenni, hogyha ott van az üvegem. Aztán ennél is megcsinálod. Anyád. Ennél is betolod. Bum, bum, bum. Ennyi. Az utolsónál is. Így. És kész, meg is van. Most. És egyáltalán nem látszik, hogy a üvegem van. Oké. És most benyomod ezt. Nyitsz egy kis szövegdobozt. És akkor ide írod például, hogy puska... bazd meg, nem is látszik. Hogy puska. Jaj, puska. Így bum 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 bum. Na jó, azért ennyi nem fér ki. Várjál. Így. És például szavakat kell tanulni. Itt a szó. Most basszus. Ennyi. És még ide fér. Még ide, teljesen ide fog férni, még oda is, meg mindenhova. Hát, és még ide is tudsz tenni. És még ide is tudsz tenni. Jó, ha ez megvan, ezt szépen megfogod, és így lemented. Oké. Most szépen lementetted, ez így jó, ez így most perfekt látszik. De próbáld meg úgy kitölteni, mint hogy tényleg valós lenne. Oké, ezt bezárod. És most én ezen tudom megmutatni, mert ezt elkészítettem, de már nincs meg. Ö, ezt, anyád, ezt logikusan, beszélni se tudok, eltávolítod az üvegről. Az üveg, az most így fog kinézni. Hű, várjál, megrajzolom. Művészi. Így néz ki az üveg. Szép, izé, na, ilyen színű. Te megfogod ezt a cuccosod, és ráragasztod. Jó, nagyobb lesz, szóval nekem úgy nézett ki, hogy hát körülbelül innentől, miért fehérre csinálom, innentől körülbelül így idáig leért. Persze az eredeti az nem ilyen, mert az kisebb, az körülbelül így ekkora. De ezt nem fogják észrevenni. De ezt logikusan te majd átméretezheted, de így nagyban jó, mert még jobban is látható a szöveg. Most akkor ráragasztottad, és nem veszi észre senki. Szóval szépen ott van rajta, stb. Stb. Leteszed az asztalodra, tanár elfordul, te iszol egy kicsit, leviszed ezt az asztalra, és elkezded bámulni. Nagyon nem feltűnő. Nekem odajön a tanár, elkezdte nézni, és semmi. Lehet a dolgozatomat nézte, miközben írtam a németet, de végül sikerült az egész. Szóval, hát ajánlom mindenkinek ezt a puskát. És lebukási veszély nincsen. Szóval ebbe lebukni nem lehet. Sok szerencsét mindenkinek az elkészítéséhez. Azt szóljatok, hogyha van valami esetleg kérdés, azt segítek. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Sziasztok!